látom problémát, hogy nem tudják leírni jól az emberek, még szakemberek sem az, hogy mi történik. Valaki, aki visszajelzést oktat, azt mondja, objektív visszajelzést akarok adni. Mondom, miért? Tehát, hogy lehet, hogyha azt nevezi objektívnek, hogy amit leírom a te viselkedésedet, és az tényszerű, de hogy sokszor azt látom, hogy nem akarják a saját szubjektumukat belevonni, pedig ez az, ami hat. Tehát mondom neked egy megfigyelést, az egy dolog. Ja, nem tudtam, tényleg mosolygok. De azt mondom, hogy ezért nem tudlak téged komolyan venni, mert arról beszélsz, hogy mennyire dühös vagy, de mosolyogva mondod, akkor nem hiszem el a dühödet. És nem lesz hatásod. Tudod? És ezzel megdöbbennek az emberek, hogy tényleg ezért nincs, és kipróbálják úgy elmondani, amikor dühösek, felválják a dühöket, és azt veszik észre, hogy van hatása. De hogy az információt, ezt ugye az, hogy és mindenkinek más-más a megélése egy viselkedéssel kapcsolatban. Tehát, hogy lehet, hogy valaki örül annak, hogy csak mosolyogsz és dühös vagy, és komolyan vesz, de valaki meg nem fog komolyan venni. De hogy ugye ezt erről, ha nem beszélünk, hogy hogyan hatom át, mit változik bennem, vagy mi történik bennem, akkor honnan van neked információd?